A csecsemőknél olyan, mint egy pattanás az arcon, nem kell kezelni, elmúlik magától. Sziasztok, Magdi vagyok. Kérdezz te is a Szent Magdolna Magánkórház orvosaitól. Az anyatej által okozott tejkiütésről beszélek, ez körülbelül olyan 6 hetes korig 2 és 6 hét között van, a kizárólag anyatejjel táplált csecsemőknél olyan, mint egy pattanás az arcon, nem kell kezelni, elmúlik magától. Ha ezen túl is megjelennek, terjed a nyak irányába, egyéb testtájakra, akkor kell orvoshoz fordulni, mert akkor ez már nem tejkiütés, hanem ekcémás tünet.